Háborúk a mélység, az a fedélzete. Engem nincsen, aki megállít, kell az azték arany. Az a elvetemült, hallottál róla, agyrémat ad. A térképeimen nem mindig a kincset jelöli az X. A foglyok már sikoltanak, mert mindet lelövi a tíz. Roblásban a legénység percek, abban megjeleskedett. De mikor a dekket kell felmosni, haszna vehetetlenek. Yo-ho-ho, meg a bekapod a faszomat. A szigonyomra ráhúzom a tetakonya csajodat. Hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél. Ha balra néznek, sziget némi kannibál veszély. Na ez az a hely, ahol mindenkit kirakunk. Tápákéval vetekszik a grimaszunk. A holdfényben láthatod, hogy mind csontvázak vagyunk. Ha mi rákezdünk, fújja velünk egy ország a dalunk. Itt a zombi kalóz kapitány és ég a szakállam. Tudod mi kell nekem, siess, vidd az anyádat. Well, Guybrush Threepwood, you do turn up in the strangest places. Hi, Elaine. Do you think you could help me out? How did you get into this mess? It's kind of a long story. Oh, that's okay. I've got time. Well, it all started on Scab Island. Some of my admiring fans had pressured me into telling my LeChuck evaporating story once again. Deep in the Caribbean, Scab Island. So I bust into the church and say, "Now you're in for it, you bilious bag of barnacle bait." And then LeChuck cries, "Guybrush, have mercy! I can't take it anymore!" I think I know how he must have felt. Yeah, if I hear this story one more time, I'm gonna be crying myself. Don't you have any new stories? Well, actually, that's why I'm here on Scab Island. I'm on a whole new adventure. Growing a mustache? No, bigger than that. A beard? No, I'm in search of treasure. The biggest treasure of them all. A treasure so valuable and so well hidden that it haunts the dreams of every pirate on the seas. You mean Big whoop? None other. Then why'd you come here? There's no treasure on Scab Island. Well, I didn't know that before. Now I'm trying to charter a ship and look someplace else. When I return, I'll have riches galore and a whole new story. Or you'll have died trying. either way, we won't have to hear about Lechuck anymore. Ha! Those guys wouldn't know a good story even if they paid $50 for it. When I find Big Whoop, I'll become a legend among pirates for generations to come. I can only charter a ship and get off this stinking island. Szeva mindenki, itt AZA, a.k.a. AZAZEL, a.k.a. AZAMADAFAKA. Üdvözlök mindenkit az FCBP Gaming csatornán, ahol tovább folytatom Guybrush Threepwood történetét, a Monkey Islandet, a Monkey Island második részével. Üdvözlök mindenkit az FCBP Gaming csatornán, név szerint, akik itt vagytok a chaten: Dániel Pásztor, Balázs Kis, Cody, Patrick Gaming, Kaproncai Christopher, Gergely Tarnócai, Kuprák István, Győri Viktor, Tamás Földi, Alex Száraz, Balázs Kis, lehet, hogy téged már olvastalak, Medve, Viktor Stam, MC Undisputed, Péter PC, Florian Wulzer, Krisztina Csatlós, Benedek Hartmann, Varánusz, Mr. Adamo, Marcel Német, Fél Hun, Roland Fülöp, Dalánka Don, Poke and Gamer, Simáté, Krisztina Farkas, Danny, Martin, Kalás gyerek, Imre Kelemen, Gál, Manticore HD, Ink, Speedy KZ, Martin Borbé, Farkas Patrik, Láva, Martin, Fap VP, Pesti Barnabás, Bodor Zoltán, Péter Dobos, Heavy Gamer, Horváth Varga Zsombor, TBM Channel, Alex Markó, Bóbitás, Darázs Őv, Kozma Zsolt, szevasztok srácok, László Tóth, üdvözöllek titeket, Győri Viktor, ne haragudj, Thornton Melon. Persze kérdezzetek, írhat az ECBP Gamingre, hogyha írtok Facebook oldalra, azt én fogom olvasni. Na, srácok,
Alex száraz fogok válaszolni rá, jó? Csak nem volt nagyon időm. Sándor Faragó. Mert a két stream között ugye, akik rendeltek, azoknak gyorsan megrendeltem a futárt. Kitöltöttem a kitölteni való adatlapokat. Úgyhogy nem tudtam igazából nagyon szünetelni, meg pihenni. Két stream között se. Fogok válaszolni, jó? Better Not Gameplay, Szeva, Szabolcs Bohnicek, Sándor Faragó, Tamás Kuruc, Zero Tech, WoW van, még lesz WoW, csak nem ma, jó? Amúgy szerdán érkezik a Tomb of Sargeras új raid, megpróbálok addig 900-as lenni és összeszedni egy crewt, hogy tudjunk menni. Na de most térjünk vissza a Monkey Islandre, ugye tegnap végigvittem az első részt, ami angol nyelven volt, most már látjátok, magyar nyelven játsszuk a másodikat, hogy nektek is nagyobb élvezet legyen. Nagyon jó a játék, nagyon fasz a poénok vannak benne, jó a történet, a hangulat, a zenék, a szinkronok. Láthattátok tegnap előtt, hogy miről is szól a játék, ugye Guybrush Threepwood az ügye fogyott, kalóz wannabe, kalóz akar lenni, és ennek történetét meséli el a Monkey Island sorozat. Most már kalózok vagyunk, ugye legyőztük Lechuck'ot, a szellemkalózt, gyömbérsörrel, nem mondom el a teljes történetet, úgyis megnézitek, hogyha meg akarjátok. Jön a második rész, nézzük, hogy miből áll a játékok, és jó szórakozás nektek! Király Simmáté. Na, nézzük. Menjünk át a hídon. Már most Where do you probléma think lesz you're belőle. going, fancy pants? You ain't from these parts, are you? This is a toll bridge. You gotta pay. Jól le lett fordítva amúgy. Ez valamiféle megvesztegetési helyzet? Persze, vedd el a pénzem. Nem akarok semmi zűr. Ki fog rákényszeríteni, tök mag? Én semmiért sem fizetek. Kalóz vagyok! Who's gonna make me, shorty? Tough guy, huh? Help! Police! Scream as loud as you want. There's no police on Scab Island. Akkor kitartja be a törvényt és őrzi meg a rendet. Akkor kieszi a fánkokat és bunyódik a futó vendégekkel. Kérlek, te az új kabátomban. Oké, tegyél le és akkor put nem me down bántalak. now and I won't have to hurt you. That's a good one. Maybe I won't kill you right now. Whoa! Hey, you own it. This is my lucky night. Remember, wherever you go, on sea or on land, you can't ever hide from Lago Legrand. Ez egy rím volt amúgy. Magyarul nem jött ki. Tough town. I guess I should have got those traveler's checks. Magyarul nem jött ki. Amúgy, hogyha játszatok ezzel a játékkal, srácok, Steamen megvásárolható az első két rész. Ha nyomok most egy here A is the betűt, big premiere of iMuse. akkor a Right? készítők This is the biggest, and I think the biggest ever, most complicated piece of iMuse music that was ever made. We had like two beszélnek mindenféle élményeikről a játékkal kapcsolatban, amikor ugye 90-valahányban It's a main megalkották. theme outside, and then every time you go into one of these inner locations or inside the house, it would enable or disable instruments, and it would Right. change the theme a little Right, bit. right. Yeah, no, iMuse was like absolutely amazing. Mennyire komoly, nem? Tehát, hogyha valaki több dolgot is meg akar tudni, akkor csak megnyomja az A betűt bizonyos helyeken, amikor jelzi a játék, és kommentároknak, az eredeti készítőknek a dumáit tudja hallgatni, mindenféle érdekességek, kurva jó. Ez a Special Edition, ugye a felújított változatnak egy sajátossága, mert amúgy a régi verzió az így nézett ki. Én még így játszottam gyerekkoromban, de egyik kedvenc játékom volt. Ugye MIDI zenét hallhattok a háttérben, és ugyanúgy parancsokkal lehet véghez vinni a dolgokat. És a felújított rész pedig így néz ki. Ez az első live, amin itt vagyok. Szeva, Bodor Zoltán, mi a helyzet? Valaki mondta, hogy hangos a játék, de hát én is hangos vagyok, úgyhogy szerintem minden rendben lesz. Hát a dumájukban nem fog bele dumázni, amúgy se, de szerintem amúgy
Jó lesz ez így, nem? 1-2-H4. Én látom a jelet, és nincsen vele probléma. Maximum beleolvadok a zenébe, nem? Hogy legyek egy kicsit hangosabb? Hogy ne kelljen ennyire vehemensen beszélnem, vagy ilyen erőteljesen, hanem mondjuk halkabban beszéljek, de legyek hangosabb? Nézem közben, hogy mit írtok, jó? Fasz a hang, oké a hang. Jó így. Azon ma reggel megvettem a játékot, írja Attila. Na királyság, jó szórakozást hozzá. Szerintem fasz a hang, jó a hang. Nüansznyit lemehet a hang. Jó, na egy nagyon picit hangosítok magamon, jó? És akkor úgy minden fasza lesz. Kb. Így, jó? Reméljük, hogy nem fog kiabálni. Így már jóval hangosabb vagyok amúgy. És szóljatok, hogyha esetleg hangos vagyok. Itt úgy működik a felvétele a dolgoknak, hogy jobb kattintással rá megyünk, ugye nyomba tartjuk, és akkor meg tudjuk nézni. Welcome to Woodtick. No treasure hunting zone. Oops, I think I broke the sign. Fölvesszük az ásót először is. Bemegyünk a városba. Jó vagyok, köszönöm szépen. Benézünk mindenhova, jó? Ugye a készítők, hogyha az előbb elolvastátok, azt a rövid részletet, amit ugye megnyomtam az albetűt, elmondtak, akkor láthatjátok, hogy az iMuse nevezetű rendszer az mekkora nagy szám volt. Ebben a játékban volt először olyan, hogy átmenet volt a zenébe, tehát szólt egy zene, beléptél egy szobába, vagy egy házba, vagy valahova, másik helyszínre, és átúszott a zene egy más verzióba, valami kiegészítés jött a zenébe, úgyhogy most ezt lehetett hallani. Ez régen ilyenek nagy számnak számítottak. Szóval Rap Life, mi a helyzet? What do you think you're doing? I need all of them. Nem ad nekem oda Get your semmi. hands away from there. It's not a toy. Hey! Hired help only! Nem mehetünk be a konyhába. Ott lesz dolgunk amúgy. It reads JoJo, appearing nightly, no cover charge. Jojo. I should have listened to my mother. I should have practiced. Jó a módszer, amivel a porrakat tisztítja, nem? De van, Alex. Na, Máté Simon, akkor játszunk majd, jó? Este is kipróbálhatjuk amúgy. Szeva reptér. Na, beszéljünk a csapossal. Excuse me. Yeah, boy? Hogy megy How's az business? üzlet? It's just terrible. No one ever comes down here anymore. Largo's got all my regulars spooked. You know, I can mix any drink there is, make anything you could name, but I can't make the one thing that could really do this island some good. What's that? A voodoo doll of Largo LeGrand. You there! Uh-oh. Give me my usual and put it in a real glass. Fork over the dough or you'll be serving Bloody Marys for a week. From your nose. That's all I have. Well, you better have more tomorrow, or we might have to move this stump to a new location. Like, say, the bottom of the ocean. Ekkora terror. Boy, you just gave him all your money? I don't want to talk about it. Ekkora terror ez a csávó, mi? A Tracernek valami stun, például a
Meg az, aki stanolja. Aki elbénítja, vagy lebénítja, az counter-e. Excuse me. Yeah, boy? Hogy ne futkorásszon. Grog, please. Grogot Shaken, kérek, not ugye? stirred. Piáljuk a Maybe you'd kalózoknak. like a Shirley Temple instead. I'm old enough. Look at my beard. Ha! That's the oldest trick in the book. Tell you what, I'll let you have some near grog. Doesn't have any alcohol in it, but it's just as nasty smelling and foul tasting as that stuff grown-ups drink. Right on. Oh, wait, what am I saying? I just sold the last of it to Kate. Sorry. Utoljárt. Rats. Of course, if you have some ID, I must have left my ID in my Biztos other a pants. másik nadrágomban you'll maradt. have to do better than that. No ID, no service. Ja, Heroes of the Storm. Ja, Heroes of the Storm, akkor... hát ott is igazából olyan, aki stanolja. Sok. Tehát olyan, aki lelassítja, vagy elbénítja. Sok olyan van. Lesz LOL? Persze, most volt. Lemaradtál. Ennyi? Nem tudunk más Excuse me. meg? Yeah, boy? Yeah, boy. Ki az Who a is this két Kate person? nőszemély? Ah, the courageous Captain Kate Capsize. Tough as steel, sharp as nails. She rents her ship out, does some freelance pirating. Her only loyalty is to the highest bidder. Don't get on her bad side. Want to see my scar? Depends. Is there a good story behind it? As a matter of fact, there is. It's a story of the ghost pirate Lechuck and his gruesome demise. Heard it. This is the one where he drinks too much root beer and burps so hard he explodes, right? Not exactly. Frankly, I don't care much for stories that promote moderation in drinking. I do have a business to run, you know. Nice place you have here. Well, see ya. Szevasztok, srácok. 134-en vagytok. Flashelgessünk ezen a játékon. Hello. Térképész. It's a pile of blank paper. Itt azt It's a hiszem... pile of blank paper. It's a pile of blank paper. Nyugalom. Itt azt hiszem van egy olyan opció, hogy megjelöli a tárgyakat. Segítség és beállítások. Segítség! Parancsok. Na, azt mondja, görgőre, navigálás, különleges klasszikus váltó, jobb, lehetséges cselekvések megmutatása, cselekvés végrehajtása, igen. Cuccok használata, nem, még nincs olyan, de azt hittem, hogy van olyan, hogy tehát aki játszani szeretne, annak egy segítség, hogy ugye kijelöli a tárgyakat a szobában, amikkel interakcióba lehet lépni, de ez a papírhalom kell nekünk, vagy legalábbis egy lap a papírhalomból, úgyhogy fölvettük. Beszélünk a térképésszel. Excuse me. Oh, yes. Hi there. Can I help you? Hi, I'm Guybrush Threepwood, LeChuck busting stud. Uh-huh. És ennyi. Excuse me. Yes? Holnap szerintem nem, bocsánat, holnap után nyomok PlayerUnknown Battlegrounds-t és WoW-ot, jó? Hi, I'm Guybrush. Who are you? Wally B. Feed. At your service. I have some questions about Scab Island. Why? Thinking about moving here? Actually, I'm trying to get off it as soon as possible. Good luck. With the sailing embargo Largo's imposed on Scab, it's hard to get anywhere. Which doesn't help my business, let me tell you. Jaj, bocsánat. You know anything about this Largo guy? He's just the local hood, shakes down everybody in town. Nobody comes or goes from Scab because Largo makes them pay through the nose. Yeah, tell me about it. Where's the governor's mansion? There is no governor on Scab. This is an anarchist cooperative of pirates, cutthroats, and other criminals. A haven for roughnecks and rebels like me. The only authority on this island is that bully Largo.
I'm looking for some room and board. Well, I hear there's a new chef down at the Bloody Lip. And the Swamp Rot Inn has all the comforts of the sea. But I think Largo's booked the whole thing. De a véres szájfogadót lefordítja, de a Anytime. Swamp Rat Int nem fordítja le? Do you know anything about Big Whoop? Uh-oh, who sent you here? I should warn you, I'm heavily armed. Nobody sent me. I'm freelance. You better not try for my files. All my research on Big Whoop is in there. Are you looking for Big Whoop too? Well, I haven't really been able to find out much hard information. What do you know about it? Azt tudom, hogy a helye egy I know its rejtély. location is a mystery. You mean you never heard of the 4 men who buried it? Mióta isznak így abból az üvegből, bocsánat, itt a mikrofon előttem, tehát hogy itt a mikrofon előttem, és nem tudok úgy inni, hogy bele ne üssek. No. Tell me all about it. Well, all anyone knows for sure is that there was a shipwreck. The merchant vessel Elaine went down in a terrible storm. Elaine? Only 4 crew members survived. They washed up on a remote deserted island. Some say its name was Inky Island, but I don't believe that. Well, why don't you believe it? Because there's no such island. Anyway, that's where they supposedly found Big Whoop. But what is Big Whoop? Whatever it was so wonderful, or so horrible, that they never wanted anyone else to find it. So, they took the map they made of the island and split it up among the 4 of them, and they all went their separate ways. Wow. That's some story. Of course, it could just be an old legend, but if I could just see the map of that island, I bet I could recognize the shape of the land and track it down myself. What exactly do you do here? I'm a cartographer. You do open heart surgery? In here? No. I'm the map-making sort of cartographer. Oh. Összefoglaljuk utána, miután beszéltünk vele, jó? What kind of maps do you make? Every kind a pirate could need. My eyes have seen the whole world, and there's not a part of it I haven't put down on paper. Maps are very, very important. Not to me. I don't travel. That's even better. With good maps, you can see the whole world without leaving your living room. You know, I could just sit and talk about maps all day. Hey, me too. Is that all you do? Make maps? Well, I do some restoration work too. I paste them together, recopy them, paint little cupids in the corners, you know, artsy-fartsy stuff. Maps are very, very important. Actually, I prefer to just stop and ask directions. That's what Magellan thought. Sorry, cartographer joke. Szavazom, Bika. Is longitude the sideways one, or is that latitude? I can never remember which is which. It's so cute when you lay people try to understand geography. I could try to explain it, but it would probably just go over your head. Would you mind if I just looked around? No, be my guest. Na jó, srácok, most benézhetnénk mindenhova, de elindítom a sztorit, jó? Tehát, hogy az egy dolog, hogy most beszéltünk ugye a kocsmárossal, beszéltünk a térképésszel, a Vallival, de nem tudjuk igazából, hogy mi a cél azon kívül, hogy kijussunk a szigetről. Itt, hogyha jobbra megyünk el, akkor láthatjuk magát a szigetet, ahol vagyunk, ez a Scab sziget, és itt különböző pontjai vannak a szigetnek, ahova tudunk menni. Ugye itt van Woodtick, ahol voltunk most, van az öböl, van a mocsár, a temető, és ez a félsziget rész. Jó, hát elmegyek a mocsárba, mert ott lesz dolgunk legelőször. Szeva DFM Colvi, Better Not Gameplay, jól tehát köszönöm szépen.
International House of Mojo. Serve me. Ha már brigád lemez érkezett, akkor ezt jelképezze az összeg, csak így tovább, papa, még sok-sok ilyen fasz a live-ot, köszönöm. Én köszönöm Giorgio Kán, azt hát megérdemelted, amúgy megnyerted volna a pólót, ugye, meg örülök, hogy eljöttél amúgy a póló megjelenésre. Hallgass egészséggel, nagyon szépen köszönöm a donate-et, tesókám. Na, még egyszer nézzük csak meg ezt a táblát, bocsánat. International House of Mojo. Mojo nemzetközi ház, itt egy koporsó. Creepy, but apparently seaworthy. Akkor használjuk. Picit itt megállok, hogy a flash-t érezzitek, jó? Bocsánat. Lesz Dominik. Ja, az ihlet? Ezt már nagyon régen megcsináltam amúgy. Heroes of the Storm szerdán lesz. Nézzük meg, mi van itt. Fruit cocktail in heavy syrup. Looks like bound editions of Voodoo Quarterly. Looks like bound editions of Voodoo Quarterly. They're unlabeled. They're unlabeled. Gyümölcs cocktail. No thanks. I don't need it. I don't like heavy syrup. No, that stuff's way too technical for me. Display model. Hold on. I'll just take a little. És a voodoo hölgy. It's been a long time since you last came to see me. Do I know you from somewhere? Ah, we often forget those who help us most. We do? It was I who told you how to do away with Lechuck. I told you where to find the voodoo anti-root and how to turn it into the powerful, ghost-dissolving potion you needed. Oh, yeah, now I remember. Tell me about this Largo guy. He's a weak little man who bullies this whole island around. Most people are afraid of him because he was once LeChuck's right-hand man. Yeah, but LeChuck's history. I got rid of him myself. True evil can never be destroyed completely. You will see. Why don't you just put a curse on Largo? I've tried. My most powerful magic lies in voodoo dolls. But to make an effective doll, I need some items from Largo's person, and no one's brave enough to go get them for me. What kind of ingredients do you need for the doll? Are you willing to help me make one? Maybe? To make it work, you need to bring me some personal artifacts of the victim. One from each of the 4 basic voodoo groups. Something of the thread, something of the head,
something of the body and something of the dead. Hey, that almost rhymes. For the thread, I need a piece of Largo's clothing, and a lock of hair will do for the head. Bring me a sample of fluid from his body, and from his dead relatives, you must acquire some remnant of a corpse. Here, take the shopping list. Jó hangzik, nem? Now go. Igen. Ez a Monkey Island 2 Special Edition. Ez is már régebbi, de ugye az eredeti az így nézett ki. Megjegyzem, így is kurva jól néz ki a játék. Szava Ricsi, Darfly, Szabó Bence, Dan. És srácok, kérdezgetitek, hogy mikor lesz péntek 13, mikor lesz World of Warcraft, mikor lesz Heroes of the Storm. Nem szeretnék ígérgetni, de előre láthatólag szerdán fogok Heroes of the Stormozni, és szerdán fogok Overwatchozni veletek, ugye a nézőkkel játék, viszont szerdán jelenik meg például a World of Warcraftban az új raid, amit normálban, ha egyáltalán eljutok 900-as szintig, jó lenne kipróbálni legalább, tök mindegy, hogy vibe-olunk vagy nem. Például lehetne az is, hogy a közönséggel játék, a szerdaiat most World of Warcraft, csak ugye a profibak szerintem nem velem akarják először kipróbálni a raidet, hanem a guildjükkel, a klánjukkal. Ja, az is fasza lenne amúgy, hogyha összeverődnénk sokan, 900 körüli item levelű kalandozók a World of Warcraftban, és csapnánk egy egy nézős raidet. A közönség, az ugye ti vagytok, és a közönséges az már más jelent. A régi Indiana Jones lehet. Sam & Max, azt tervezem. Igen, a feliratkozó az kitakar engem, úgyhogy legyen az, hogy YouTube alert az átjön ide a túloldalra, okés? És ezt majd kitaláljuk. Na, tehát megtudtuk azt, ugye megint segített nekünk a Voodoo Lady, hogy ezt a largót kell eltávolítanunk, ezt a largó embargót kell megszüntetnünk a Scap-szigeten, ugyanis nem fogjuk tudni elhagyni a Scap-szigetet anélkül, hogy a Largo benne találna minket, aki ugye mindenkit leráncigál, tehát egyrészt nem lesz pénzünk, mert elveszi, másrészt meg nem tudunk kijutni a szigetről, mert embargó alatt áll. Martin, majd írjál! Na figyelj, várjál! Most válaszolok inkább. Jó, az a tegnap mondtam, hogy írok Facebookon, de nem kaptam választ, de lenne egy gyors kérdésem. Nem láttam, hogy hol írtál. Szerinted Black Widow Chroma vagy a Black Widow Chroma V2 között mi a különbség, melyiket éri meg jobban megvenni? Hát egyértelműen a Chroma V2-t vegyed meg, mert ahhoz van egy ilyen, hogyha ezek közül gondolkozol, tehát ezeken gondolkozol, akkor a V2-t vegyed, mert ahhoz van egy ilyen könyök támasz, egy ilyen mágneses, amit így odatolsz, és akkor így oda csapódik az aljához, és azt hiszem, az bőrből van. Ez is, csak az egy komolyabb anyagból van. A V2-t érdemes, és arra is figyelj, hogy milyen switches Black Widow-t veszel, mert a green switch, tehát a zöld switches, az például nagyon-nagyon csattogni fog. Tehát, hogyha mondjuk zavar valakit a géppel és a környezetedbe, akkor az nagyon csattogni fog, tesó. Crash Bandicoot-tal játszom, majd PlayStation 4-en június 30-án jelenik meg. Tudom, már be van rendelve. Na, srácok. Crash Bandicoot-tal nyomni fogjuk. Na nézzük, tehát kell a Largótól, ugye Voodoo babát szeretnénk csinálni a Largóból, és a Largót beterrorizálni, és ahhoz kelleni fog egy hajtincs tőle, egy ruhadarab, a rokonaitól valami maradvány, a halott rokonoktól, és nyál. Ebből az egyik, az már van. Akik itt voltak, azok tudják, hogy mit csináltam eddig.
Akkor itt most megállok, figyeljetek. Ezek a dolgok vannak nálam, amit láttok, ugye? Van egy ásom, egy papírom, egy fonalam, és a bevásárló lista, amire rá van írva, hogy mi kell ugye ez a voodoo babához. Eddig fel tudjátok-e eleveníteni azt, hogy mit csináltam? És hogy szerzem meg például az egyik elemét a bevásárló listának, már azt meg tudom. A falon, amit kiköpött, a zöld papírral felveszük, szerintem írja Imre Kelemengál. Yuck. Jó volt a tanács. Megvan a köpet. Na, további dolgok kellenek. Bemegyünk a hajóba, ez egy szálloda amúgy. Beszélünk a kocsmárossal. Excuse me, I'd like a room, please. Szava Costa. Sorry, we only have one and it's full. Egy szobánk van, és az is foglalt. Nézzük meg a vendégkönyvet. Only one guest. Yes, but that dang Largo eats like 30. Tehát itt lakik. I don't think I'd get away with that. Be with you in a second. Be with you in a second. Itt lakik Largo. Hold it right there. That's a private room. No going up there. Oh, isn't that cute? I could lose a finger doing that. I could lose a finger doing that. It's tied to the post. Excuse me, I'd like a room, please. Sorry, we only have one and it's full. Jaja. Innen a ruha. Egyelőre bejutni még nem tudunk. Menjünk oda, ahol még nem voltunk. Itt vannak ismerősök amúgy. Emlékszik valaki az előzőből? What do you know about Largo LeGrand? I don't know anything about cargo or contraband. I'm clean, clean, clean. Who are you? Sure, Sonny, I can get out stew. That's easy. I can also extract grog, spit, and swamp mud. That's because I'm Mad Marty. I'm mad about getting as clean as they can be. I've got a laundry type question. Shoot. Would you be able to get out ketchup? Get out? Ketchup? What do you want me to do? Nothing. Nem hallom, hogy ott egy ilyen hallókészülék a fülén. I've got a laundry type question. Shoot. Do you do alterations here? Alterations? You mean change the numbers on your food stamps? You got some nerve. I'm sorry. I've got a laundry type question. Shoot. Actually, nothing. I don't care about clean clothes. No, I don't have meat loaves. Rum és gemes hordó, ezeknél volt, Tamás. I'd like to pick up some clothes. You have your claim ticket, Sonny. Mosodai jegy kell, átvegyük a ruhát. Mami kidobta, amikor a szobámat takarította. Elvesztettem, amikor áthúztak a hajó alatt. Biztosan másik nadrágomban volt. Why'd you trade it for chocolate-covered ants? Oops, I thought I wanted to talk to you, but I don't.
Na jó. Kalózok! What is it? Hi. Do we know you? Guybrush vagyok, egy KK ülés jegyzőkönyvét akartátok eladni nekem az előző játékban térkép helyett. I'm Guybrush. You tried to sell me the minutes of a PTA Marci, meeting in the minden last nap. game, claiming it was a map. Map? I don't know what you're talking about. No, really. Why did you wake us up, Gorbush? What are you guys doing up there? We're performing. That's right. Performing. That's what we do for a living now. You see, after our circus failed, we started a pirate catering business on nearby Fat Island. The sacking lunch. It was quite lucrative. Why aren't you still doing that? The governor of the island made us an offer we, couldn't refuse. So, we sold him the business. Yeah? We sank the money into one of those newfangled glass-bottom boats. We wanted to take passengers on sightseeing trips. And search for a place called Drinky Island in our spare time. Boy, did we ever want to get there. Aside from the obvious reason, we had inside information that Drinky was in fact the resting place of the legendary treasure of Big Whoop. Big Whoop? Did you find anything? Not Ez inkább exactly. Inky Island volt, nem You Drinky. see, we got a bit of a raw deal on the boat. Seems the salesman didn't have any glass for the bottom, so he just left a gaping hole there. By the time we noticed, we were taking on water, fast. We ended up stranded on a tiny Hello, desert Tushi. island. When did we get to the performing part? We met a philosopher on the island, and he told us something which changed our lives. That you're a pack of loonies? He told us that all the world is a stage and that we are merely players. So, we became performance artists. In our current work, we portray man's response to global environmental issues of a changing world. How come you have to perform on that ledge? To show the precarious nature of the situation, so to speak. Right, right. Helyes, helyes. Azt hiszem elsiklotok a lehetséges szimbolizmus felett, amit a földhöz való közelség révén I think you're nyerhetnétek. overlooking the potential symbolism to be gained by your closeness to the Earth. But, All right, you got us. We're really up here because... well, we're afraid to come down. What? What's the word for it, Frank? Orofóbia. Egy pillanat, még följebb kell hangosítani magam. Na most elméletek rendesen hallottól. Terrafirmafóbia. Ostobaság? Groundophobia? It's the opposite of acrophobia. Something like... orcaphobia. Félelem a gyilkos Fear of killer cetektől. Say what you will, we're not coming down. What happened to your leg? It happened during a performance. When he lost the leg, Frank was brilliantly showing the inseparability of the path man walks from the food chain. The symbolism of the cheese was essential. You know, this leg is looking sort of dingy. Would you get some polish over at the woodsmiths and polish it for me? Give me money for the polish. Okay. Is that your rat? Yes, we call him Munster Monster because of his insatiable passion for cheese. Sajt. See you later. We can scarcely contain our anticipation. Az a miért füstöl a kórház kéménye? Azért, mert fő az egészség. Tóth Marci. Ez jó volt amúgy. És az a tud jönni valami chatre, hogy lebonyolítsuk a lúcot? Jeff, légy szíves, írjál rám a SCBP Gaming Facebook oldalon, azt én kezelem, jó? Tehát az SCBP Gaming Facebook oldalt keresd meg, Facebookon légy szíves, és ott írj egy üzenetet, és azt
Ezt én fogom látni. Jojoka mondja a Marcinak, hogy mi az, nagy fehér és megzavar evét közben, lavina. Királyfi az most alszik, azért kicsit visszább vettem a hangerőt, vagyis a saját hangerőmet, és felhangasítottam magamat. Na, tehát sajtszenvedélye van a patkánynak, és megkért minket a falábú, hogy fényezzük ki a falábát. Yeah? What's the problem with that Largo guy? He really goes against my grain. I'd like to make an end table out of him, but I don't have the guts. With all my tools, I'm still unable to create the one thing that could do this island some good. Like an all-night tattoo parlor? No. Like a voodoo doll of Largo Legrand. Oh. Nice apron. Are you some sort of chef? No. I'm a woodsmith, which gives one of us an excuse for dressing funny. Hány falábat kopácsolnak ki a fakopács, ha a fakopács falábakat kopácsolnak? How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? A woodchuck could chuck no amount of wood since a woodchuck can't chuck wood. A fakopács kopácsolna, ha konyítana a faláb kopácsoláshoz, vajon hány falábot kopácsolnak ki a fakopács? But if a woodchuck could chuck and would chuck some amount of wood, what amount of wood would a woodchuck chuck? Even if a woodchuck could chuck wood, and even if a woodchuck would chuck wood, should a woodchuck chuck wood? Fakopácsnak kéne kopácsolni, ha a fakopács konyítana hozzá, hogyha a fakopács akarna A falábot woodchuck should kopácsolni. chuck if a woodchuck could chuck wood, as long as a woodchuck would chuck wood. Oh, shut up. Could I buy some wood polish? That's one piece of 8. Anything else? I'd like to look around a bit. Sure thing. Na, királyság Jeff, nem sokára válaszolok, jó? Köszönöm szépen. Na, hát akkor fényezzük ki a falábát a gyereknek. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Na de figyelj! Fényezzük ki még egyszer. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. És fényezzük ki még egyszer. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. A pride is not crime. Jeff, nagyon szépen köszönöm. Jövök neked egyen. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. I think he wanted me to polish it for him. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Escobar Gaviria. Loci 96. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Meggazdagodunk, gyerekek. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Meggazdagszunk. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Hányszor fogjuk tudni csinálni még szerintetek? Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Mondom. Gazdagok leszünk, már 12 pieces of 8-ünk van. Thanks! Here's a piece of 8 for your trouble. Kérdezik, hogy ez most mi? Thanks! Here's a piece of 8 for your Kifosztom trouble. a csávót, vágad. Nem végtelen, hogy egy idő után azt mondja, hogy off. Na, jó, szereztünk pénzt. Mindegy, a lényeg, hogy van 14 ezüst 8-asunk. Ezüst 8-as, aha. Itt, hogyha körbenézünk amúgy, akkor látjuk, hogy van egy ablak oda, ahova nem tudtunk bemenni, és az pedig a konyha.
Hánykodás ne továbbja. Minden fasza volt. Pablo Emilio Escobar Gaviria. Na itt egy kés, amit fölveszünk. És a szakács... Beszéljük vele. Excuse me. Don't bug me. I'm cooking. Már mennyire feelinges volt régen is, nem? The barkeep might see me. Csapos megláthat, The menjünk barkeep ki az might see ablakon. me. Na, szereztünk egy kést. Ami amúgy arra lesz jó, hogy bemegyünk ide a szállásra, ahol a Largo lakik. És ugye itt van egy megkötözött krokodil. És fogjuk a kést, és elvágjuk a kötelet, mivel meg van kötözve. Hey, how'd old Pegbiter get loose? Pegbiter, I ez better egy go catch him kalábrágó. before he catches somebody else. Jó, mi van a tában? Cheese squigglies. One of my favorites. Sajtkukac. Veszünk fel sajtkukacot. Ez ilyen chips. És most be tudunk menni a szobába. Largónak a szobájába. It doesn't seem to stay closed. Paróka. There's strange little white bugs all over it. Who let you into my room? I, thought it was my room? Well, it ain't! So get the out of here! Hoppá, pedig ez kellett volna a paróka. Na, majd megszerezzük máskor. Nincsen még fánk, ugye? Ilyen kis águnk. Meg az a vödör. Kell nekünk. Hey, leave that alone. Do you think you could let me have this bucket? No. Please? Léci. No. Pretty please? Ugyanazt a játszott a fejnél. Pretty please? No. No. Pretty please with sugar on top? A cukorral a tetején meg volt. Pretty please with sugar and a cherry? No. Cukorral és meggyel. Mi az, cseresznyével, tehát nagyon szépen kérem, cukorral a tetején és cseresznyével. Pretty please with sugar, nuts, and a cherry? No. Pretty please with sugar, nuts, a cherry, and chocolate sprinkles? No. I really need it. No. I really need it. No. I really desperately need it. No. It's a matter of life and death. No. If you don't give it to me, I'll never speak to you again. No. I'll be your best friend. No. I'll be your best friend forever and ever. No. Oh, come on, be a pal. Oh, all right. Hányszor csináltátok ezt gyerekkorotokban amúgy? A legjobb haverod leszek. A legjobb haverod leszek örökké. Na nézzünk szét. Hol kezdtük? Az öbölbe. Aha, itt egy bot. Hogy csak szétnézek. Viskó. Steam and weenies, 20 feet. Gőzölgő virslik. 50 méterre. Looks closed. Nice!
Itt tudunk valamit csinálni amúgy. Figyeljetek, szerintetek Hello. mit? Tőletek kérdezem, szerintetek mit csináljak itt? Öld meg! Nagyon kell verni a kölköt a bottal és elásni az ásóval. Leugrunk. Nem. Nézzétek meg, hogy mi történik. Kisált meg a gyereket. Szexrabszolga? Szerintem? Nem, tehát... Hey, where's my monocle? I can't see a thing without my monocle. Balázs kis, jaja. Nézzük meg, hogy Largo itt van-e még. Tisztán látszik a minőségbeli különbség a régi és az új játék között, a vizualitás csak egy dolog. Írja Farkastelen Old Channel. Igen, szerintem is amúgy nagyon-nagyon jó játék, de amúgy ez egy alapjáték. Ez egy kultjáték. A lényeg, hogy van már paróka nálunk, ugye a hajából egy szál csak van a parókán, a Largótól a voodoo babához kell egy... Nice. It won't fit in my pocket. Kell egy... egy halott rokonának, ugye valami csontja, megvan a köpete, és mi kellett még? Testéről valami, igaz? Kellett a ruhája, a testéről valami, az a feje lesz, igaz? Vagy hogy van? Nem, a fejéről kellett egy hajszál, kell a ruhája, a köpete, meg a halott rokonának valamilyen. Na, ezt most azért csináltam, gyerekek, csináltam egy ilyen egércsapdát, szereti a sajtot az egér, volt nálam egy fonal, volt nálam egy ilyen fadarab, és ilyen sajtos cucc is, úgyhogy az egeret fölveszem, és csapdába ejtem és fölveszem, és azért kell nekem az egér, majd, na mindegy, azt még nem csinálom meg, kelleni fog az egér. Vagy a patkány, nem meglátjátok, hogy miért. Most még nem csinálom meg. Nyilván az, aki először játszik vele, az nem tudná. Úgy kéne rájönni. Van egy H betű, amit amúgy meg tudtak nyomni, az egy hint. És akkor elárulja a következő lépést, amit csinálni kell, vagy utal rá, hogy mit kéne csinálni. Itt a temető, ugye? Halott rokon. Nézd meg a listát, jó? Great recipes from the International House of Mojo. Page 139. Aunt Helen's special voodoo doll mix. Something of the thread, something of the head, something of the body, and something of the dead. Marco Largo Legrand. Hell on sea or sand. The good news is he's dead. The bad news is he bred.
There once was a girl named Carrie who thought that she soon should marry. She went into town and flirted around. She didn't get wed, she got buried. No man commanded Jean-Louise, not on land and not on water. Jean did whatever he did please, until he kissed the gunner's daughter. Here lies daredevil Jim McDowell, hand of steel, leg of wood. Jim took every risk he could. A life of action, that was Jim's. Too bad he ran out of limbs. Milyen zene? Amúgy, srácok, ebből a zenéből csináltam a mélypontot, Tirpának a zenéjét, és egy másik zenéből, ami szintén ebben a temetőben van, amit csak később fogunk tudni meghallani, vagy meghallgatni. Ez egy kriptába lesz, ami ebben a temetőben van, és később fogunk oda lemenni. Az a fő témája a zenének, és ez pedig a másik rész, amiből van a Tirpa mélypont című száma. Na, Marco tehát látjuk, Largo hogy Legrand. Hell Marco on sea or Largo sand. The Legrand. good news is he's dead. The bad news is he bred. Neki a sírköve, sírhelye van itt, úgyhogy lássuk ki valamiért, nem? This is creepy feeling. I'd swear on my grandfather's grave, something weird is going on. Az így, hogy végigtoltad már a játékot és tudsz mindent, nem unalmas kicsit? Nem. Nagyon szeretem azt a játékot. Könyveket is sokszor, többször olvasok ki, amik tetszenek. Na, megvan a csont, megvan a fejről egy hajszál, mert ugye azt hiszem benne van a... Megnézzük. Parókát. There's strange little white bugs all over it. I don't think I should do that. Mindegy, ez jó lesz, tehát a parókája a Largónak, az meg fog felelni. Szevahoffer Józsi. Hello? Hello, man. My name's Captain Dread. What can I do for ya? Captain Dread, nem rettenet. A fordítás amúgy fasza, de bizonyos dolgokat nem folytattak jól le, és nem akarok okoskodni, de Captain Dread az ugye a rasztájára utalt, és nem rettenetre. A raszta kapitány inkább. I need to charter a ship. I can't charter you my ship because a while ago I lost my lucky sailing necklace. I called it my eye that has seen the world. I can't sail without it? No way, man. Besides, that mean and nasty guy Largo, he has an embargo on the island. No ships can sail in or out without his approval. There's no way he would let me leave. Why can't I charter your ship? Like I said before, man, I lost my lucky eye that has seen the world sailing necklace. Besides, Largo has an embargo on the island. Először mikor toltam végig? Szerintem 8 évesen. Nyolc, 10. 8, 9, 10. Tell me more about that necklace thingy you lost. It happened some time ago. My navigator and I set sail for this legendary island. When we arrived, we were taken prisoner by cannibals. I escaped, man, but my navigator was not so lucky. All I found of him was one of his eyeballs, and I've kept it as a good luck charm. Gee, I think I've met your friend. Unlikely. Navy dreads.
Thanks, man. Szia, ma szakított valami barátnőm egy hetet kért, hogy átgondoljam mindent, mit tegyek. Írja UVF Gaming HD. Hát tesó. Hát két lehetőség van. Vagy az, hogy hagyod. Vagy az, hogy harcolsz. Most. Ez, hogy melyik a jó. Ezt sose tudni, tesó. Elég rosszul hangzik amúgy, amit mondott a lány. Lehet, hogy van valaki, azért mondja. Lehet, hogy nem szeret téged már. Lehet, hogy viszont tényleg kéne neki egy hét, mert össze van zavarodva viszont. Nem tudom, hát a legjobb tanács az ugye, hogy hagyd ilyenkor. Viszont lehet, hogy akkor meg elhidegül, tudod, én értem amúgy a problémádat. De ne búsulj, tesó. Jó? Hogyha mondjuk nem ez a lány van neked, akkor lesz egy másik, jó? Egy jobb. Úgyhogy ne búsulj. Nem akarom leszólni, mert biztos nagyon szereted. De ha nem ő, akkor lesz más. Vágod? Hidd el. Hogyha meg ő lesz, akkor később meg lehet megbánja, hogy szüneteket kért, viszont szerintem hagyjad. Aztán lesz, ami lesz. Próbáld lekötni magad, próbálj most lógni a haverokkal, csinálni, amit szeretsz, ne foglalkozz vele. Próbálj ne búsulni, vagy pedig, hogyha nagyon bele akarsz menni így a feelingekbe, már amúgy ki lehet használni ezt, hogy az embernek vannak ugye ilyen érzelmi hullámai, és most ugye neked az van, hogy le vagy hangolva, legalábbis gondolom, hogy nem csapod össze a bokádat örömödbe, akkor lehet, hogy hallgatni kell szózenéket, ilyen szomorú zenéket, egy kicsit rámenni, tudod, átgondolni, hogy most érdemes ezt folytatni, de nem hangzik jól amúgy, hogyha ilyet mond egy lány, akkor ez már eléggé necces, tesó, viszont szerintem hagyd rá. Te is gondold át, de ne stresszelj rá, tudod? Képzeld azt magad elé, hogyha te mondtad volna ezt neki, akkor most mi lenne? De fel a fejjel, tesó. Na, azt mondta, hogy kell egy szám. Okay. Bye, man. Volt egy ilyen talizmánja a csávónak. És nekünk is van egy cuccunk, ami igazából egy szemnyakláncnak is jó, úgyhogy ez majd jó lesz neki, csak ugye nem tud elhajózni egyáltalán velünk, mert embargó van a szigeten a largó miatt. Úgyhogy mi kell nekünk még? Ja igen, tudom. Na, menjünk ide. Ezt megpróbálok titeket rávezetni, hogy ezt hogy lehet megoldani, ugye largó, embargó van. Largó az, aki terrorizálja a szigetet, nem enged senkit eltávolodni a szigetről, ugye, és mindenkit levámol és terrorizál. Csinálunk egy voodoo babát, ugye ez a városban mindenki ezt szeretné, hogy legyen egy voodoo baba, amivel el lehet üldözni a largót. Ugye a voodoo lady segített nekünk, és azt mondta, hogy 4 darab elem kell, vagy 4 darab összetevő a voodoo baba elkészítéséhez, és az pedig az egyik valami a hajáról, ugye van már egy parókánk tőle, azon biztos, hogy van valami hajszál, ami az övé, akkor az őseitől maradvány, van ugye a nagyfaterjától csont, amit kiástunk, van csulája, amit kiköpött, és azt így letöröltük a falról, és kell még egy ruhadarab tőle, ami fontos lenne. Most azt tudjuk, hogy a városban van egy ilyen mosoda, ugye a süket csávó, vagy a rosszul nagyot halló csávó, az mos. És tudjuk, hogy hol lakik a largó. Hogy vezesselek rá titeket? Na jó, elmegyek ide.
Mert én tudom ugye a megoldást. Itt vagyok most. Hogy kéne megszereznünk Largónak a ruháját? Játszottam Vegeta. Persze. Szava Vladimir Putyin. Na srácok, hogy szedjük össze a ruháját Largónak? Azt, ami rajta van. Mondjuk az ingét. Hogy szerezzük meg? Nem hiába vagyok itt. Szerintetek mit csináljak? Ezek a dolgok vannak nálunk. Ákos Fekete azt írja, öntsd le. Engedd rá a patkányt. Ákos Fekete ötletét vigyük tovább. Tamás Lenner azt írja, a vödrödet merítsd meg. Oké, és miben merítsem meg? Elroy, nem. Vagy nem tudom, a zenét lehet. Vödörbe sár. Wow, a whole bucket of mud. And it's mine. All mine. Van egy vödör sarunk. Igaz? Igen, végigvittem az összes LucasArts harcjátékon. Ezt sokszor vittem végig, nagyon. Nagyon szeretem ezt a játékot. A zenét, a feelingeit, a grafikát, hangulatot. Na, figyeljetek ide! Leönteni akarjuk Largót, ugye? Az volt az ötletetek. Ide be tudok jönni a szobájába. Itt ugye maradékok vannak, ágy, festmény, szilikonhabfej, paraván. Be tudom csukni az ajtót, és azt mondja, It doesn't seem to stay closed. Nem akar zárva maradni az ajtó. Mit csináljunk? Az kell, ami rajta van. Mit csináljak? Mint a rajzfilmekben ajtóra a vödröt írja Viktor Stamm. I think I hear Largo coming. Hey, what the hell? What's going on? Whoever did this is gonna pay. I can't get this thing off my head. When I get this thing off my head, somebody's gonna be real sorry. Maybe I shouldn't have done that. You looked pretty steamed. Szevasztok srácok, köszi, hogy itt voltál Giorgiokán, és köszi a donétet is. Brigád CD-t meg hallgassd egészséggel. Úgy állt meg ott, hogy nem záródott be az ajtó, tehát hogy egy kicsit ki volt nyitva, és oda tudtuk támasztani. Jó ötlet volt, Viktor? Na most pedig... You're making me mad, Marty! That's my name, don't wear it out. Look, I want it free and I want it tonight! Party tonight? Sure, I'll come. I'm talking about getting my laundry! Don't worry about me. I've been dry for 3 years. I said I need it back tonight. What? Yeah, we'll stay out all night. This is useless. You tell them I'll be back to pick it up. Or else. Na tehát azt is tudjuk, hogy Largo
a gyúvás ingét leadta a mosodába, úgyhogy valahogy meg kell szereznünk. I'd like to pick up some clothes. You have your claim ticket, Szavas Sonny. Clickpad. Szekta Crew, Swing 13. It was stolen. Taking it bowling was a dumb thing to do. Oops, I thought I wanted to talk to you, but I don't. Na jó, ugye ezzel nem jutunk előbbre. Azt csináljuk ilyenkor, ezt ugye más talán úgy jutna el idáig, hogy ingázna ezen a területen. Itt ugye megpróbálna mindent átnézni a Largónak a szobájába, Largóval kapcsolatban, Largó környékén, meg a mosodánál. Nyilván észrevenni egy idő után, de elég nehéz. Ha bemész a Largónak a szobájába, és becsukod az ajtót, akkor van rajta egy mosodai jegy. Na, ezt hogy találod meg, hogy először játszol vele? Nyilván azt tudod, hogy mosodai jegy kell, azért, mert felhívja a figyelmedet a Mad Marty, vagy nem tudom, hogy hívják, ugye, aki a mosodába dolgozik, hogy kell mosodai jegy. Hát viszont nyilván mondjuk azért egyértelmű, hogy a Largónak a szobájába kell keresned. Úgyhogy nálunk van a mosodai jegy, amit oda is tudunk neki adni. I'll see what we have ready for Mr. Legrand. I know it's here somewhere. I saw it a while ago. Oh, where was it? Ah, here it comes. És vágod, nem az inge volt, hanem a melltartója a csávónak. Úgyhogy megvan a ruhadarab is. Megvan mind a 4 eleme a voodoo babának. Ugye elvisszük a voodoo ladyhez. Láttam az új Karib-tenger kalózait, aha. Back again, Mr. Threepwood? About that voodoo doll? Have you brought me the ingredients? I have his toupee. Not quite a part of his head, but maybe I can get some scalp fragments from it. Fejháma. Have you brought me any other ingredients? Korpa volt, ugye? Ami rajta volt a parókán. I have some of his spit. Excellent. You may keep the paper. Have you brought me any other ingredients? I have the bone of his grandfather. Perfect. Do you have the final ingredient? I have this pearly white bra. Yes, that will work. At last! Now I can make a voodoo doll to be reckoned with. Let me get my juju bag. And now for the ingredients. A dandruff flake from Largo's head. A single piece of Largo's thread. A drop of fluid from his body. A single chip off the bone of the dead. And finally, some miscellaneous voodoo herbs and seasonings, including monosodium glutamate. This ought to be good. 2, 4, 6, 8. Who do we assassinate? Largo, yeah. Rázzad. Hey, that looks just like him. Thanks, voodoo lady. One more thing.
Some of the ingredients were not the optimum specimens. It should still work, but it will have a limited range. You will have to get close to Largo. Very close. Voodoo Baba. Hogy néz ki a patkány? Jó, tehát közel kell mennünk, ugye? Largóhoz. És úgy tudjuk használni rajta a voodoo babát. Vannak nálunk tűk is. Jó, megszurkáljuk. Szeva Michael, köszi szépen, hogy itt voltál. Szeva Alex, köszi szépen. Az a neked is olyan sérok kellene, mint Salazarnak, hogy így lebegje. Az kurva jól meg volt csinálva, amúgy ez a Salazar meg a legénysége. Szeva Young Toxin, jaja. Folytatjuk Guybrush kalandjait. Szeva Zsolt, mi a helyzet? Na hát, hol lehetünk közel Largóhoz, a szobájához megyünk, aztán meglátjuk, hogy ott van-e. De gyanítom, hogy igen. Hey, what are you doing in here? Get out of my room and stay out! Ow! Take that, you stumpy little dim-witted toad! What? Who do you think you are? I'm Guybrush Threepwood. People don't always recognize me. That's why I carry this! I'm gonna tear you limb from limb. How are you doing that? Largo the Grand, you are a no-good, vicious two-bit thug. I command you to give me back my money and leave this island. Ha! I already spent all your money. Oh, well, I command you to leave this island. Just you try and make... That'll teach you to mess with the slayer of the ghost pirate LeChuck. What's that? You killed LeChuck? As a matter of fact, I did. Quite an interesting story, actually. Most jön egy lényeges része a történetnek. She did in LeChuck. She did she? Does she have one of these? Is that? Yes, LeChuck's beard. Still alive and wriggling. Let me see that. Boy, it is alive. We've been looking for a living piece of LeChuck for years. Now we can bring him back to life. Look out, world! The most fearsome pirate of all time will soon sail the seas again! Whoops. Nem hiába ez a játék It's címe. true, Guybrush. If they have any animated tissue, they Egyből can berakta a gatyájába. reanimate his whole body. But I blew his body into a zillion gooey pieces. Not his body, Guybrush. You destroyed his spirit form. His body was safely buried far away. But by now it must be... Rotten? Partially decomposed? Yes. And I don't think that's going to make him any more pleasant to deal with. He's gonna be looking for me. Yes. He's gonna try to kill me. Undoubtedly. Can you just kill me now and get it over with? You must try not to lose hope, Guybrush. There is a way out. What is it? You're doing it right now. Fiddling with the change in my pocket? Hunting for Big Whoop. Oh yeah, I was doing that, wasn't I? Big Whoop isn't just a treasure. It contains the secret to another world. Find that world, and you'll be able to escape LeChuck forever. But I know so little about Big Whoop. Take this book. Big Whoop, Unclaimed Bonanza or Myth. And where'd you get this? I checked it out at the Fat City Library. I foresaw your need. Gee, thanks. I used your name when I checked it out, so be sure and return it when you're through reading. The overdue fines in Fat City are pretty steep. Gee, thanks. Para van, mert Largo elment és fel akarja támasztani LeChuckot, akit ugye az előző részben mi vaporizáltunk.
hogy a rothadó testében éledjen újra. Úgyhogy most el kell mennünk erről a szigetről. Ki kell jutnunk. Szeva Marci, kösz, hogy itt voltál. Végignéznék ebből egy 5-6 órás live-ot. Ilyen jó faszajáték nagyon. Addig leszek, amíg ki nem jutunk erről a szigetről, és folytatjuk legközelebb. Ja, bocsánat, a hajóhoz akartam elmenni. Ugye van itt egy hajós, a Rasta kapitány, aki kivihet minket. Samoned B, Boki Redram, Péter Kovács, ez a nevem. Egész nap a kibaszott irodában ülök, és alig várom, hogy kijöjjek, és hazafele úton üvölcsön a fülemben, a ne szarakodj album, rohadtul megdob, és visszatesz az életre édél József Váradi. Kitartás, tesó. Odaadom a monoklit. Would you like my monocle? Thanks, man. This'll do just fine for my lucky sailing necklace. What can I do for ya? I need to charter a ship. You're in luck, my friend. Rumor has it that Lago's been run off the island, so I'm now free to sail again. Only problem is that you don't look like the type that has 20 pieces of 8. Yeah, you're right. I'm broke. 20 ezüst 8-as. Na, oda kellett volna az amúgy, hogy ugye csiszoltuk a falábát a csókának, és ezt régen valaki ezt csinálja, vagy csinálta, tudod, hogy csiszolja a lábat, és mindig adott egy ezüst 8-ast, azt hiszem 19-nél megállt. 13-at kaptunk, vagy 14-et, igaz? És 19-nél megáll, tehát annál többet nem ad. Nem végtelen, amit ad a falábú csávó, a faláb sikálásért, vagy fényezésért. Úgyhogy nem az a módszer rá, hanem van egy másik. Erre is idő kell, amíg rájön az ember. Ugye? Kell nekünk pénz. Ez a srác, ez egy szakács. Most megpróbálok titeket rávinni. Ez egy újonc. Most kezdett el nemrég dolgozni, viszonylag meg van elégedve vele a kocsmáros. Viszont valahogy el kéne távolítani innen, hogy a kocsmáros nekünk adja a munkát, és valamennyi pénzzel a zsebünkbe távozzunk, és el tudjuk hajózni a szigetről. Hogy távolítanátok el ezt a szakácsot a helyéről? Köszi, Kodi. Destiny 2-re benevezek, jaj, simán. Na, ezek vannak nálunk. Patkány a kajába, hányja bele a fazakba, patkányt neki, patkányt a levesbe. Jaja. Srácok, hajrá. Good thing this is a cold soup. Még jó, hogy hideg a leves, tehát nem fül meg a patkány. Képbe vagytok, srácok. Szóval rihekopó. Excuse me. Yeah, boy? Largo LeGrand has left Scab Island for good. Well, I guess all those laxatives I was slipping into his drinks finally got to him. What? Don't worry, I don't put him in all the drinks. Hey, how's the stew tonight? Stew? Oh, gosh. We only serve gourmet chilled soups here. In fact, our new cook has been working all day on a very special Végigjátszás. Let me go see how he's doing. How's the Végigjátszás, Bernard? Excellent, sir. Won't you have a taste? I think I will. Oh my God! What kind of demented recipe book are you using? You're fired! But, sir...
Here's your soup. I'm really not that hungry anymore. Dang. Hey, can you cook? A little. How'd you like a career in the fast-paced world of pub food cuisine? Are you saying there's an opening in the kitchen? Yeah. You interested? I don't know. How much does it pay? 420 pieces of 8 a week. First week paid in advance. Sure, I'll give it a shot. Vágjunk bele. Great. Job is yours. Here's a week's worth of wages. Now go strap on that apron and get to work. Okie Hát dokie. a vám az biztos lesz rajta Friday történ. 10 000 forint fölött lesz rajta vám, vagy 8 000 forint fölött. Na azt mondta, hogy ugye 420 pénz, ha jussunk, és hogy 2 részlet előre kifizetve, 2 hét előre ki van fizetve, ugye nem tudom, most hirtelen. Főznünk kéne, főzni nem tudunk, amit tudunk csinálni, az az, hogy kimászunk, és bemegyünk. You're supposed to be cooking. I was out of milk. Nice try, but not good enough. You're fired. Viszont megkaptuk előre a pénzt. Megvan a pénzünk, el tudunk lépni a szigetről. Debreceni megmozdulás októberben, novemberben lesz RH Csivány 4. Friday szerintem egy hét amúgy a szállítási idő, de fel kell venni velük a kapcsolatot, de szerintem 8000 forint fölött van vám. Itt van a hajó. Van pénzünk, úgyhogy le tudunk lépni. It's me again. So I see. What can I do for you this time, man? I need to charter a ship. You're in luck, my friend. Rumor has it that Largo's been run off the island. So I'm now free to sail again. Only problem is that you don't look like the type that has 20 pieces of 8. Actually, I do have that much. Well, man, consider me ship chartered. Great. Where's your ship? You're standing in it, man. Yikes. Deep in the Caribbean, hidden by an endless storm, lies Lechuck'S fortress. So, when are we gonna resurrect the old bloated fool? Oops. I'll ignore that comment just this one time, Largo. Only because they tell me you found Guybrush Threepwood. It's Threepwood, and I found him on Scab Island. Very good. No one gets the upper hand on LeChuck without getting what he deserves. I want Guybrush brought to me, and I want him brought alive. I am entrusting this to you. Do not fail me. Never, your voodoo lordship. Aye. Guybrush Threepwood is finished. I need you to start building me a very special doll. With pleasure. I'm off to find Big Whoop. Hogy tetszik nektek a játék eddig, srácok? Besölitek? Na, királyság. Örülök.
Örülök, srácok. Simán, Sebastian. Na, örülök, srácok, hogy tetszik nektek a játék. Ez volt a mag jelent 2 Lechuck'S Revenge játéknak a végigjátszásának az első része. Ahogy látom, tetszik nektek, dobjatok egy lájkot, hogyha adja, bár írjátok sokan, hogy tetszik nektek. Örülök neki, nekem ez egyik kedvenc játékom, volt gyerekkoromban, vagy most is az. És várlak titeket a következő résznél, holnap 8 órakor ugyanitt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok. Vasvéla és peace. Jó éjszakát, srácok.